A karácsonyi készülődés sok ember csak még stresszesebbé tesz, de a könnyű, kevés összetevős finomságok enyhíthetnek ezen. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és egy 3 összetevős, egyszerű sütit hoztam nektek. Két csomag kakaósgyőri édeskekszet finomra daráltam, ehhez adunk most 200 g mascarponét és alaposan összedolgozzuk. Kanállal nem igazán fog menni, szóval kézzel kell macsinkálni, így még a gyerekek is besegíthetnek a készítésben. Ha összeállt, akkor egy evőkanállal kiveszünk a masszából és kúp formára formázzuk. Tudom, hogy jelenleg másra is emlékeztetheti az embert ez a forma, de higgyétek el, hogy ez egy kúp. Ha meg vagyunk a formával, akkor egyesével elkezdjük beleszurkálni a csokapik gabonapelyheket a formába. A csokapik helyett természetesen választhattuk olcsóbb, de hasonló formájú gabonapelyhet is. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó készülődést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!